És mi rá? Járó. De nagyon durván néz ki. Itt vagyok. És kész az egyik fele! Kész! Nem. Miért? Ja, még azon a felén van. Jó. Úgy. Akkor csinálom egyen lejjebb. Hó. Csinálom még egy lejjebb. És én ezt meg kell csinálni hátat. Ó, basszus! Majdnem ilyen leeste. És kész! Most. Ez az. Ezt megnézem. Egyik. És most jön még négy. Basszus kulcs! Ezt fejezd már! Ez nagyon durván néz ki. De ez jó lesz, nem? Ha lent. Itt lent, a kupola alatt. Látom, ott vagy fent. Ez igen jól néz ki. Ez nagyon durva. És már csak 3-szor kell megcsinálni. Még 3 rész. Ja. Itt elkezdtem. Na, hogy áll az? Éppen most rakom a Hunger Games epizód 1-et éppen. Hogy lesz. Ja, igen, egy feliratkozó kell, hogy meglegyen a 10. Iratkozzatok fel, és kaptok intrót. De fészkemet, te hülye. Én se. De az lenne, hogyha lenne üvegből lépcső, tehát ilyen üveglépcső. Az... Ez lesz, igen jól néz ki, nem? Tegyünk bele glowstone-t. De... A netherbricket de tényleg a netherbricket még ki lehetne cserélni glowstone-ra. Oké, de Azt nézzétek, de figyeljetek, itt lefelül ez valahogy nem szimmetrikus. Ez a tetején, ez a lap. Az nem szimmetrikus, tudom, valami esetleg. Megcsinálom. Ne! Jó, akkor megcsinálod azt, ami... Amúgy tényleg szerintem hagyod minek. Lehet, simán lehet, azt nézik. De hallod, amennyit ezen bajlódtunk, ezt már hány napja csináljuk ezt a várat? Hát egy 2 hetet csináljuk, szerintem. Nem mondod! Várj. Még annyit... Az simán meg lesz. Tudom. Én is. Most kitaláltam valamit, de bonyolult lenne megépíteni. Vagy nem biztos, hogy annyira, de egy kicsit talán. Hogy oda a tetejére építenénk egy ilyen Ender Dragon szárnyat. Csak egy szárnyat oda a tetejére. Itt vagytok? Várjátok, állíts már le a videót! Miért, mi van? Ahogy ő vidizik. Jó, de mi van most? Miért Igen. kell... Ha? Azt mondta, hogy pill. Mit mondott?
azt mondta, hogy pill. Nem értelek. Azt mondta, hogy pillanat. Ja, jó, jó. Kész! Kész ez is. Szóval nézzük, hogy nem csak. A két szemben lévő, nehogy a két egymás mellett lévő. Ja, a két szemben lévő, de igen jól néz ki. Megnézem lentről. Az nagyon durva. Megcsináltam! Bocs, tesóm, mit tudod? Itt vagy? Aha, Bálint. Meg nincs. Ha nem tudnád. Na. Ha nincs itt a Bálint, addig beszéljünk mi. Jé, jó nem. Na, csinálom tovább ezt. Kis tesód? Igen. Opa. Mit nem akarsz a videókat készíteni? De nincsen videókártyám. Nincs. Nincs. Ez kemény. Majd lesz akkor. De mennyibe kerül egy köbö? Nem tudom. Bálint picit nem. Jó, nem. Hogy mit csinálni, beszéljük ki. Elkezd a videóba, hé! Az így nem jó. Nektek hány fős osztályatok van? 21 pici. Nektek? Nekünk 15. Csak. Igen. És hány fiú van? 12. Úristen, szegény lányok. Kevesen vannak. Föciről nincs. Basszus, fejlek föciből. Hát leszarom. Föci. Technika nincs. Irodalom Ötödikben még nincs. Mi szünet után, hogy mentünk, Öreg, alig van házi hónapra, a Dikesz már lesz. hallod, mi szünet után mentünk suliba, az 5 napból 4 napon írtunk dogát. Igen. Amúgy mi is kb. úgy nagyon sokszor írtunk dolgát amúgy. Bálint az él. Elment szerint. Itt van, csak valamit csinál. Figyelj! Ahol elkezdtek Glowstone-ra kísérni, nézd meg a Glowstone alját. Mi van? Az Netherbrick, azt ki kéne cserélni szerinted? Mert úgy belül Azt ki kell ütni, majd valahogyan. Kinehoz fly. Csinálod azt a felét? Ah, én azt csinálom, mindjárt kész. Nekem már alig van 5. Ja, 5 sor, 6 sor ezzel együtt. Basszus, ott fogom megcsinálni. Ja, majd megcsinálom. Hol, itt tök nehéz, mert itt teljesen máshogyan megy. Ezeken fura? Miért? Miért máshogyan? Ja, semmi. Ja, jó, semmi. Azt hittem. Mert hogy itt ugye elcsesztük ezt, és akkor itt, mint hogyha máshogyan menne. De nem. De nem. Azt hittem. Olyan meredeknek tűnik, de az mégse. Amúgy de azért nem ott nagyon bejön. De majd meg azt csinálva. Szóval, mit akartam? Szerinted, tudod, mit kéne csinálni? Ilyen endfákat, mit tudom, én nem tudom, hogy néznek ki, obszidiánból, meg netherbrickből. Ide a kút köré 4-et. Nem, az úgy kéne, hogy endkőből kéne a lombot, és akkor miből legyen a Netherbrick. Netherbrick.
Oké. Mindjárt megcsináljuk. Amint ezzel készen leszünk. Ezt befejezzük. De Bálint, gyere már vissza, mert le kell állítani videót, mert mindjárt kész van. Meg kell nézni alulról. Persze segítek a tesómnak. De jó, egyedül vagyok. De rossz. Ne nekem mondd, én segítenék. I got to move it, move it, move it. Te mit csinálsz? Kész vagy avval is? Még nem. Nekem még 5 sor. Ja, bocsánat, de nem tudok felrakni bobos videót. Tudom, hogy sokan kértétek. Ja, nem megy tudok. ki. Még mindig megy a videó. Ja. A Bálint nem jön vissza, mi jobb kikit csinál? Gondolom írja a házit. Most írja. Vagy szar. Ja, miért te már megírtad? Még nem is akarom. Nincs is semmi holnap kezdődik, de fociből fellek, de abból igen király vagyok. Törit azt szereted? Mit? Törit. Utálom. Szeretem. Te? Az... Én szeretem. Én utálom. Hát mivel én a rómaiakat bírom, ezért most jól vagyok. De mindjárt kész van. Azt nem szeretem, indiaiak, egyiptomiak, azt nem utáltam. A görögök azok úgy elmentek. Na majd jön majd itt a magyar. Hatodikban. Hát úgy meg. Azt nagyon nem. Vesszük a rómaiakat, aztán jönnek a görögök. Milyen apácai kiadós könyvetek van? Milyen? Apácai, nem? Dehogy is. Akkor milyen? Mozaik. Nekünk Még apácai. görögök. Tessék? Mi apácai is ugyanígy tanulunk, hogy római, az görög, azt jönnek a magyarok. De rosszul mondtam, mert mi úgy tanultuk, hogy az ilyen egyiptomiak, ilyen, aztán a görögök, rómaiak, a közép-európai, és aztán a magyarok. Utolsó, nem utolsó sor, mert ezen felén az utolsó sor, aztán a másik felén már 3 sor. Hú, nekem is ugyanígy van, hogy most az utolsó. Na, itt vagy? Végre, Bálint, mindjárt kész vagyunk. Nekem már csak 3 sor és kész, de így egy... Nekem meg egy. Ja, ne állíts le, mindjárt kész van. Beszéltünk ám. Semmiről. Melyik fel nincs megcsinálva? Bocs. Aha. Hol van pedig? Egy felét csináltam? Nem találom. Nem az. Azt ott megvan. Elvileg. Nem elvileg, nem biztos. Nehogy már, túl hosszú lett a videó. És nem lehet felrakni. Öcsé, nem tudom felrakni a izét. Basszus, mert túl hosszú lett. Miért mennyit csinálhat? 10... Nem 20.